Én most komolyan itt mondom, hogy én nem líkelem ki a lokációt, meg ilyenek, ezt ideáltam egy ilyen utcatáblához. Hát ez azért ez nagyon kemény. Na itt van nekik. Itt van. Amúgy ez nem vágom baja. Itt van a chat is, gyere a chatet is lőjük bele. Még egyet, a chat is legyen rajta, Na meg gyerekek, Erik. végre látom a Én, chatet. Igen, Barnabás PLS, hagyd abba, nem rossz volt. én köszönöm, legyen szép napod. Aha, itt van. Hallod? Ciao. Hallod, azt Szép írták napot, a szia! izének. Azt írták, igen, Barnabásnak, figyelzze be, amit csinál. Te Na ezzel jó van, értesz? szálljunk le az igen Barnabásra. Hát én itt magyaráztam, hogy nem fogom kivíkelni a lokációt, és most vettem észre, hogy én itt egy ilyen utcatábla előtt álltam eddig egész végig, úgyhogy csak az látszódott. De szerettem, tesó. Gyorsan levadáztak, vagy szoszi. Lestream sniper. Szoszi a mörcsel, hallod? Holnap már be lesz mindegyik csomizva, és el lesz küldve. Én mikor kapok? Eko, mikor adott ki a Red Bull albumot? Ami Azt a sorson volt. kurva. Red Azt a Bull kurva. albumot. Red Bullnak mennyit kéne fizetni egy Red Bull Ezt, albumért? ezt, ezt Hayes bátyja kérdezte meg amúgy. Ez nagyon durva név. Hayes bátyja. Anyád, geci. Jó, amúgy igaz Barni, ne írj, nem kell 10-szer leírni valamit. Ja, Bari, ne Gigi, spebelj már, bazd meg. Hallod, ezt a CT-át, ezt moderátornak meg kell tenni, és ja, kibadolgatják a ja, szövegnek. ja, ja, ja. A Cynthia mod lesz a izébe, Moderátor chatbe. Szinti. Amúgy nem várok senkit, valaki kérdezte, hogy várok-e valakit, nem várok senkit, Aldiba akarok menni, de várom a droppot amúgy, a droppot várom. Ekóka utcán vagy? Hát, ezt adta ki az élet. Sal Erzsébetem minden rendben? Dehogy. Salma, nem is egy Salmám is Erzsébet. Erzsébben, a Salmán kőbánya, tesó. Ja, Salma egy kőbányai félfivál van zsált. Ugye kapunk valami engesztelést a meccshez. Hát Mikor jönnek a többi zene, Gigi? Ö, a többi zene meg amúgy úgy volt, hogy jövő héten jön ki az egész album, de igazából ebben csak reménykedhetünk, hogy Isten is úgy akarja, geci, mert ja, hát azért a haladásban az annyira nem vagyunk jók, De jók mint az a vagyunk foci azért, csak csapat. bazd meg annyi Csak mindenre nem kell haladni annyira. egyszerre, hogy Mit veszel az Aldiban? Kérlek szépen, amúgy darált marhahúst szeretnék venni, mert lazányét fogok csinálni, már van otthon hozzá minden, csak sajt meg hús nincs, ezeket elfelejtettem. sal meg hús nincs. Ja, meg amúgy holnap gyerekek, holnap Dunaföldvár, Dunapart Fesztivál, jöjjön mindenki. Ja, Itt kaja, geci. ja, szóval nekünk még Holnap holnap is kell menni. Dunaföldvár. Én nekem adtad a hely nekembe a Mikit, nagy volt, bro. Hely nekem amúgy mennyire durva Hely, volt. nekem geci kevés Miskolc volt, hely nekem. gyerekek. Hely Fél nekem a izé, legnagyobb gizda. fél hely, bazd meg följött a színpadra, tesó. A másik fele meg leugrott róla és elesett. Amúgy tényleg, ezek Ez nagyon mennyire nagyok nagy voltak. poén. Gyerekek, aki helynekembe beugrott a tömegbe, az egy legenda volt mind. Ott a Szerint, Latyó, figyeld, most nem líkelem le a pozíciómat, de... de ott van. Szaszi! Jön fel a Mm. gatyi. Valaki kérdezte, hogy szerintetek jó művész lenne nekem, hogy DX enni? Mert Dani a nevem, csak X-el. Haver, Amúgy, én nem ja. akarlak megsérteni, de szerintem borzasztó lenne az, hogy DX-enni. És hogy az lenne a neved, hogy Szerintem Dani. az kéne legyen a nevet, hogy DX155. Ez mi a faszt jelent? Hát semmit, tesó, csak van benne szám. De hülye vagy, geci. dx DX. 1 Na, szóval, hogy amúgy 5 perc múlva droppolunk ekike. Hogy érzed magad ettől, haver? Lefrissítsem? Ja, várjál, nincs net. Frani azt írja, hogy Gigi plázson, DJ pult mögött leszek. Testvérem, én tudom. Sájvivel már megbeszéltük, hogy te beállhatsz a DJ pult mögé. Majd a bebét te kevered nekünk. Ez csász, meg van oldva. Danzó. 3 perc, gyerekek. Kaptam értesítést, hogy a meccs útnak van indítva. Hát ja, hát dolgozás azért az megvan, gyerekek, itt azért dolgozik a nép. Öreg DX 5-1-5. Bejött ez, hogy